Csokonai Vitéz Mihály, Konstantinápoly. Amint a Boszporusz Európát mossa, másfelől Ázsia partjait csapdossa, itt büszke habjai dicsekedve folynak, kevély fala alatt Konstantinápolynak. E másik Rómának pompás düledéki, borzasztó árnyékot bocsátanak néki. De jössz-e be, múzsám, a városba velem, téged nem rettenthet itt semmi félelem. Mennyi kincs, ó múzsám, mely sok gyöngy spatyolat, mennyi nép, melyet visz csak egy parancsolat. A tágas utcákon sok veres sejembe, öltözött törökök találkoznak szembe. Kevélyen ugratják az arab sparipát, szíván ázsiai dohánnyal tölt pipát. Csillámló kardjoknak gazdag brilliántja, az olcsó aranyat megvetéssel szántja. Itt néz ki egy dáma, de irigy fátyola minden szépségeket tőlünk béburkola. Jermúzsám, láthatsz még sok száz szebbet szembe, hogyha bémégy a ma firhangos hárembe. Ez olyan magazin, vagy inkább kalitka, amelyben csirippol a császárnak titka. Oly templom sekrestje, melyben a zultánnak erőt, egészséget sok hívek kívánnak. És ha érkezése hallatik Szelimnek, sok száz előkontyú turbékol egy hímnek. Mikor excerpálni akar unalmába, bémegyen e dáma bibliotékába, hol sok ázsiai pergamen membrána író pennájának megnyílni kívánna. De kissies múzsám, mert majd a császárnak daktiluszt éneklő múzsáihoz zárnak. A szemfül heréltek utána zúdulnak, jer más oldalára a fénylő Stambulnak. A roppant templomok nézd, miként kérkednek nevével a bennek lakó Muhamednek, amelyekbe sok szent bőgéseket halla, az ezekben igen gyönyörködő Alla. Ki örül, hogy nevét a felhőkre hányja, zöld sejem turbánban fénylő muzulmánja. S könyörülvén hozzá esdeklő táborán, szentebb lesz az ilyet ígérő Alkorán. Ti is ti állatok, kőszálnyi mecsetek, melyek a fellegek közé rejteztetek. Hegyes tetőtöknek aranyozott holdja, fényével az égi holdak számát toldja. Ó, e népre, ó, mely sűrű felhőt vona a szentség színével bemázolt babona. De nevér babona, bagoly vakbuzgóság, meddig lesz körmöd közt a mindenhatóság, míg ülsz a királyok koronáján kincsén, a vitézek kardján s a népek bilincsén? Míg az emberi nem hajdan a természet együgyű keblében nyugva heverészett, nem emelted még fel kiáltásod szavát, hogy keresd a vak éj fiainak javát. Boldog volt a világ, s e hiú szó, szentség, nem volt a legszörnyűbb gonoszokra mentség. Állott a természet örök építménye, élt az emberiség legszentebb törvénye, de mióta ennek sok romlást szenvedett oldalába raktad balmadár fészkedet, azóta számodra rakja a lenyomott értelem azt a sok felséges templomot. Azóta adja ki a kenyért házából, kikapván éhkel hold kicsinje szájából a szent névre vágyó balgatag anya is, hogy tudjon mit rágni dervised foga is. Sok bolond kiadja utolsó fillérét, leteszi a mennynek árendáját s bérét, hogy mikor az oltárt építik számodra, kecskeszőrt vihessen ő is oltárodra. Nappali altodban látsz ezer álmokat, s éjjel a népek közt húholod azokat. Jöjj ki a nappali fényre, hadd láthassuk, s mennyei képedet látván imádhassuk.
Te a vak homályban rakod a templomot, és onnan ígéred a paradicsomot. S csak bétolongjanak hozzád a moséba, az észt és a virtust hagyod csak kordéba. Hát már, hogy valaki bőjtölget pénteken, hogy étlen s mezítláb jár a szent helyeken, olyan nagy érdemé egy-két liturgia, hogy az ember azzal lehet Isten fia, s hogy paradicsomba és mennybe részt vegyen, szükség, hogy skeleton és zarándok legyen. Különben nem lehet idvezült törökké, ám bár emberséges ember volt örökké. Egy paradicsomot magának így tetett minden nemzet, s abból kizár más nemzetet. Természet, emeld fel örök törvényedet, s mindennek hallgatni fogják beszédedet. E kézzel fogható sötétség eltűnik, az ének madara húholni megszűnik. Egy jól tévő világ a mennyből kiderül, s a sok kigondolt menny mind homályba merül. Ah, ti már is abból fakadt indulatok, nyelvemre harsogóbb hangokat ontsatok. Emelkedj fel lelkem, előre képzelem, mint kiált fel szóval egyet az értelem, s azonnal a sötét kárpitok ropognak. A szívről az avult kérgek lepattognak, tárházát az áldott emberiség nyitja, édes fiainak sebeit gyógyítja. A szeretet lelke a földet bételi, s az embert ismét megöleli. Eloszlanak a szent s a panaszos hangok, boldogító ércé válnak a harangok. Azzal a sok száz embertársan segítenek, amin most egy cifra tornyot építenek. Siess, késő század! Jövel, ó, boldog kor! Én ugyan lelketlen por leszek már akkor, de jöttödre vígan zengem énekemet. Vajha te csak egyszer említnél engemet, úgye bagoly világ ám rémítne tőle, nemes útállással halnék ki belőle.